Köd gyűlik Duncan Hall fölött, ahogy egy hintó megáll a kapunál, és egy tönkrement hölgy lép ki, hogy szolgáljon abban a házban, amely egykor vendégként fogadta volna. Bent portrék figyelnek, tüzek suttognak, és a levegő egy rég eltemetett titokkal remeg. Az első éjszakáján egy ismerős hang töri meg a csendet. Egy profil a folyosón, egy szívverés, amiről azt hitte, elfelejtette. Ez a sors kegyetlen visszhangja, vagy a múlt követeli a választ. A kötelesség és a vágy, a büszkeség és a megbocsátás között egyetlen választás mindent megváltoztat. Mielőtt elkezdjük, mondja el, honnan hallgatja. És még egy dolog, mit szeret a legjobban a történelmi románcokban? A vágyakozást, a botrányt vagy a megváltást? Edinburgh, Skócia, 1885. január. Halványköd fátyol borította a dombokat, ahogy Glenda Fairchild leszállt a fekete hintóból, Duncan Hall befagyott kavicsos feljárójára. A szél alacsonyan és kegyetlenül vágott át a lápokon, fenyő és hideg füst illatát hozva, és suttogva a fagyott sövényen keresztül, amely az birtokkapuit szegélyezte. A reggel csendjében a ház komoran, hatalmasan és barátságtalanul emelkedett előtte. Szürke kőből és emlékekből épült, mint egy erekje, amely a saját múltjához ragaszkodik. Minden redőnyös ablaka egy csend, amely arra vár, hogy megtörjék. Szorosabbra vonta gyapjúköpenyét a mellkasán, és megigazította az arcát keretező szerény főkötőt. Kesztyűs kezei kissé remegtek, nem a hidegtől, hanem attól a súlytól, hogy visszatér egy olyan világba, amely egykor kivetette őt. A köpeny alatt a ruhája egyszerű volt. Sötétbarna gyapjú, magas gallérú, keményített manzsetták padló nélkül préselve. Nem viselt díszt, de rendről, szerénységről és egy olyan nőről beszélt, aki már nem várta, hogy észrevegyék. Egy alak bukkant elő az íves ajtókeretből, csendes tekintettel ereszkedve le a kőlépcsőn Mrs. Fraser, az idősebb szobalány, fegyelemből és hosszú telekből faragott nő volt. Haja őszbeszőve, vászonsapka alá volt tűrve, és a csípőjén lévő kulcsok halkan csilingeltek minden lépésnél. Éles és értékelő szemei egyetlen alapos pillantással végig söpörtek Glenda alakján. Miss Fairchild, gondolom, mondta nem barátságtalanul, de meghívás nélkül. Mrs. Fraser, válaszolta Glenda, hangja egyenletes volt, állatcsendes büszkeséggel emelkedett. További udvariasságokat nem váltottak. A két nő együtt lépett be a nagy csarnokba, lépteik visszhangzottak a márványpadlón és a boltíves mennyezeten. Bent a hideg a meggyújtott kandallók ellenére is megmaradt, és a levegő enyhén por és levendula szappan illatú volt. Rég elhunyt rokonok portré néztek le a falakról, arckifejezésük olajban és elfeledett dicsőségben megfagyva. Mrs. Fraser egy szűk folyosón vezette a házvezető női lakosztály felé. A szoba kicsi, de rendezett volt. Egyetlen ablaka a sarkainál jeges volt. Az íróasztalon egy főkönyv, egy hiányos leltár, mellette pedig egy kulcstartó várta a kezét. Lady Glen Murray utasításai pontosak voltak, mondta Mrs. Fraser. Diszkrétnek, határozottnak és szükség esetén csendesnek kell maradnia. A személyzet nyugtalan a grófnő halála óta. A ház inkább emlékezetből, mint rutinból működik. Az Earl nem avatkozott be. Glenda bólintott. Értem, de a megértés keveset tett a mellkasában tomboló vihar megnyugtatására. Miután egyedül maradt, levette kesztyűjét, és az ágyra tette. Ujjai a fáradtságtól és a szorosan összeszorított idegektől a köpenye zsebéhez nyúltak. Kivett egy kis szaténszalagot, egyik szélén enyhén megperzselődve, egy másik élet ereklyéjét. Hosszú pillanatig bámulta, mielőtt az éjjeli szekrény fiókjába tette. Itt nem lesz szükség érzelgősségre. Később aznap este,
Ahogy az alkonyat melankolikus fénnyel árasztotta el a kőfalakat, Glenda lement a konyhákba. Úgy járta be az birtokot, ahogy valaki egy elfeledett katedrálist járna be, szeme minden elhanyagolt sarkot, minden ferdeképkeretet, minden hiány suttogását követve. Keveset beszélt, de a szobalányok észrevették állandó jelenlétét. Szó nélkül kiegyenesített egy ferde gyertyatartót. Átszervezte a száraz raktárakat. Visszavitt egy rossz helyre tett könyvet a könyvtárba, leporolva a bőrgerincét, mint aki hamut söpör egy síról. Duncan csendje majdnem szent volt, de nem volt teljes. Épp a galéria mellett egy folyosón, ahol nem számított rá, hogy átmegy, meghallott egy hangot, mélyet, kimértet, férfiasat. Egy láthatatlan személlyel beszélt, talán egy istálló fiúval, de Glendát a helyére fagyasztotta, mintha a teste emlékezett volna arra, amit az elméje nem engedett meg. Az a hangszín, az a kadencia, egy melegség jegye, parancs alá rejtve. Megfordult, elakadt a lélegzete, és egyetlen pillanatra, csak egyre meglátta őt. Átment a terem túlsó végén lévő boltív alatt, feje kisé lehajtva, sötét gyapjúkabátba burkolózva. A fali gyertyatartók fénye megvilágította az állkapcsának éles szögét, a homlokának ismerős ráncát, az ezüstös tincseket a halántékánál. Jobban ismerte azt a profilt, mint a saját tükörképét. Yuan King, az a férfi, aki egy szó nélkül eltűnt az életéből. Az a férfi, akivel egyszer megfogadta, hogy összeházasodik. Az a férfi, akinek a csendje a romlásának sarokkövévé vált. Glenda lélegzete egy remegésben szökött ki belőle, amit nem tudott irányítani. Visszalépett az árnyékba, kezét a mellkasára szorítva, mintha az ott virágzó fájdalmat akarná csillapítani. Nem látta őt, nem állt meg, és mégis a köztük lévő tér egy olyan emlékkel zúgott, ami nem akart meghalni. Amikor eltűnt a sarkon, a csend visszatért, de már nem volt szent. Kísérteties volt. És Glenda mélyen a csontjaiban tudta, hogy bármilyen békét is keresett ezen a helyen, azt nem fogja megtalálni. Nem most, nem vele itt, nem a múlttal, amely húsvér valójában járja ezeket a folyosókat. Az első napok a Duncan Hallban alacsony téli ég alatt teltek. Olyan alatt, amely mintha csendes, könyörtelen súllyal nehezedett volna a világra. Hó fenyegetett, de nem esett. A levegő nedves volt, nehéz a hideg ígéretével, és a kandallók alacsonyan égtek minden szárnyban, küzdve az ősi ajtók és az emlékezetnél is régebbi ablaküvegek alól beszivárgó húzatok ellen. Glenda Fairchild úgy mozgott a nagy házban, mint a rend suttogása, soha nem sietett, soha nem tétlenkedett. Minden reggel 5 órakor kelt, stabil kézzel meggyújtotta a saját tüzét, és a keskeny cselét folyosón járt a kulcsaival a derekán. Gyapjú szoknyája lágyan súrolta a kőpadlót. Olyan kimért hangon beszélt, mint a galériában lévő hosszú óra ketyegése. Nem adott okot gyanúra, nem kínált fel semmi szeletet a múltjából, amit a pletykáló nyelvek boncolgathattak volna. És mégis hallgatott, tanult, figyelt. Rothwell grófja, az ő Eoandja csak elhaladva jelent meg. Egy távolságba faragott elegancia alakja. Ritkán szállt le délelőtt, és egyedül reggelizett a dolgozószobában. A birtok területén sétált egy kolival az oldalán, szemei lefelé néztek egy sötét hamburgi kalap karimája alatt. A cselédek azt mondták, még mindig gyászol, és hidegebbé vált a felesége halála óta. Glenda sem erősítette meg, sem nem cáfolta a suttogásukat. Egyszerűen vasalt vásznat, aláírta a hentes rendeléseit, és olyan kecsesen rendezte be a házat, mint egy nő, aki egykor olyan szalonokat irányított, amelyek most már elérhetetlenek számára. De a lelke nem volt csendes. Minden alkalommal, amikor meghallotta a hangját, a mellkasa összeszorult egy emlék miatt, amit nem mert felidézni.
Amikor belépett egy szobába, lefelé nézett. És mégis érezte őt, minden lépését, minden lélegzetét, mintha maga a ház soha nem hagyta volna abba a jelenlétének visszhangzását. Ez a kínzás épp olyan kifinomult volt, mint amilyen kegyetlen. Élt, és ő a szolgálatában állt. És ő nem ismerte őt. Nem ismerte fel őt. A felismerés nem sértette meg a büszkeségét. Megsemmisítette azt. Egyszer minden arcvonását megjegyezte, saját ujjaival követte az ujjait. Megfogadta, hogy kontinenseket szel át a kezének ígéretéért. Most úgy ment el mellette a folyosón, mintha egy székre vagy egy üvegtáblára gondolt volna. Az idő és a szégyen jól végezte a dolgát, és mégsem hátrált meg. Glenda ismerte a megaláztatást, de többé nem fogja ismerni a szégyent. Magasan tartotta a fejét, egyenesen a hátát, és amikor behívták az öreg dolgozószobába, hogy megvitassák az új ágyneműk rendelését, a vendégszobákba. Nyugodtan lépett be, tiszteletteljesen bólintott, és összekulcsolt kézzel állt előtte, mint egy hölgy, aki utasításra vár. Felnézett a főkönyvéből, amikor belépett, és valami megvillant az arcán. Nem felismerés, hanem valami csendesebb, bizonytalanabb. Miss Fairchild, mondta, felállva a megszokott eleganciával. Hatékony vagy. Mrs. Fraser nagyra értékeli munkáját. Bólintott. Köszönöm, uram. Dolgozószobája meleg volt. Bőrbe kötött kötetekkel, és Rottwil birtokainak bekeretezett térképeivel. A napfény átszűrődött a gézfüggönyökön, megcsillanva a porcicákon, melyek szellemként táncoltak körülöttük. Intett neki, hogy közelítsen az íróasztalhoz. Úgy tudom, a vendégszárny használaton kívülre került, mondta, hangja szűkszavú volt, de nem bántó. Lehet, hogy jövő hónapban látogatókat fogadunk. Értékelést kérnék. Természetesen, uram, válaszolta. A hét vége előtt elkészítem a teljes jelentést. Ránézett, majd igazán ránézett, és a homloka kissé ráncolódott, mintha valami a hangja vagy a viselkedése felszíne alatt egy régóta szunnyadó emléket zavart volna fel. Angol vagy, ugye? Kérdezte inkább kíváncsian, mint vádlón. Ő állta a tekintetét, rendíthetetlenül. Igen, Surreyből. Surrey, ismételte, mintha a szót régi visszhangok ellen tesztelné. Nem sokan jönnek onnan a határ északi részére januárban. Kevesebb a meghívás, mondta halkan, és kevesebb a szem. Kissé megdöntötte a fejét, mintha megkérdőjelezné a jelentését, de ő nem mondott többet. Egyszer bólintott, és visszatért a székébe, egy pillanatnyi gondolattal elengedve őt. Ez minden, Miss Fairchild. Meghajolt, és elindult, csizmájának hangját elnyelte a gyapjú szőnyeg. De ahogy elérte a küszöböt, hangja követte. Találkoztunk már? Megállt. Pulzusa felgyorsult. Ott volt egy kérdés, mint egy láng, törékeny, de valóságos. Éppen annyira fordította el a fejét, hogy láthassa a profilját. Nem, uram, mondta egyenletesen, bár a szíve hevesen dobogott a hazugságtól. Nem hiszem, és elment, mielőtt megláthatta volna az igazságot a szemében. Azon az estén, jóval azután, hogy a harangok 9-et ütöttek, és a ház elcsendesedett a nyikorgó csendbe, Glenda egyedül ült a szobájában. A kandallóban a tűz parázslott, és az egyetlen fény az íróasztalán lévő olajlámpából jött. Kezével, amely még mindig fájt a rézkorlátok órákig tartó súrolásától, egy kis fadobozért nyúlt, amelyet az ágya alá rejtett. Tisztelettel tette az asztalra. Belül csak 2 dolog volt, egy összehajtott levél és egy szalag, megsárgult és rojtos. A levél az ő kézírását viselte, felbontatlanul, felnyitatlanul. 10 évvel korábban írta, miután hónapokig várt szó nélkül, magyarázat nélkül. Tele volt könyörgéssel és zavarodottsággal.
Egy még meg nem tört nő utolsó kiáltása. Felolvasta az első sort, hangja remegett. Legkedvesebb Ewan, nem azért írok, hogy könyörögjek, hanem hogy megértsem. Ismét összehajtotta, ezúttal lassabban, és a lámpa lángja fölé tartotta. Azonnal lángra kapott. A pergamen összegömbölyödött, megfeketedett, és eltűnt a tenyerében. Amikor eltűnt, kinyitotta a szaténtasakot, amely a halványkék szalagot tartotta, az egyik végén megpörkölve. Ő kötötte a csuklójára azon az éjszakán, amikor először beszéltek házasságról, a berkenyefák alatt, az Ashby Manor közelében. Egy évig minden nap viselte, még azután is, hogy eltűnt, még azután is, hogy a suttogások elkezdődtek, még azután is, hogy a neve folttá vált. Senki sem merte hangosan kimondani. Most gondosan az ágya melletti fiókba tette, nem azért, hogy elrejtse, hanem hogy közel tartsa. Már nem volt az ígéret szimbóluma, egyszerűen az övé volt. A ház másik végében, a dolgozó szobájában Ewan a tűz előtt állt, a lángokba bámult, mintha azok beszélni tudnának. Nem tudta lerázni magáról, ahogy a házvezetőnő ránézett. Nyugodt volt, igen, méltóságteljes, de volt valami a hangjában, valami abban, ahogy nem rezzent össze a tekintete alatt. Számtalan szolgával, számtalan nővel beszélt, és mégis az a pillanat az ajtóban megmaradt, mint egy dallam, amelyet nem tudott hová tenni. Öntött egy adag skótot egy kristálypohárba, és nem itta meg. Ehelyett az íróasztalához ment, és kinyitott egy régi, régóta érintetlen fiókot. Belül az időtől megsárgult boríték feküdt egy csomó szárított gyógynövény alatt. Nem nyitotta ki, egyszerűen csak a kézírásra bámult. Az ő kézírása Glender. Majdnem egy évtizedre eltemette a nevét. Meggyőzte magát, hogy jobb nem emlékezni, jobb nem feltépni eltűnésének sebét, a csendet, ami akkor jött, amikor a legnagyobb szüksége volt rá. Azt mondta magának, hogy nem lehet ő. És mégis valami a folyosó csendjében mást súgott. Valami abban, ahogy mondta, kevesebb szem. A szalag, a levél, a tűz, a csend. Az emlékek hamuként kavarogtak a kandallóban, és az árnyékok mögött álló férfi érezte, hogy a felismerés súlya közeledik. Január 3. hete szürke csendbe burkolózva ereszkedett Duncan Hallra, mintha maga az ég is visszatartotta volna a lélegzetét. A napok homályosak maradtak, csak a csipkefüggönyökön és a felhős üvegen átszűrődő vérszegény téli nap világította meg őket. A kúria belsejében különös csend honolt, nem a béke, hanem a csendes vizsgálódás csendje, mint a függöny elhúzása előtti szünet. Glender Fairchild céltudatosan járta a házat, léptei hangtalanok, de pontosak voltak, kulcsai finoman lengtek az oldalán, mint egy ruhába folytott kápolna harangja. Minden reggel ugyanazt az utat járta be a mosogatóból a cselédszobákba, elhaladva a magánszárnyba vezető lépcsőház mellett, és végig a hosszú keleti folyosón, ahol egy csomó használaton kívüli vendégszoba szunnyadt por és használaton kívüliség rétegei alatt. Ott az elfeledett csend közepette vette észre először. Húzat, ahol nem kellene lennie. Halvány szag, talán tinta, vagy valami égett, ami éppen a birtokiroda melletti falburkolat mögött lebegett. Megállt, kezét az ajtófélfára téve, hallgatózott. Semmi lépés, semmi hang, csak a fa halk nyikorgása a hidegben. Az irodában gyenge volt a fény. A függönyök félig el voltak húzva, és a tűz alacsonyan égett. Az íróasztalhoz ment egy hatalmas faragott tölgyhöz, és kinyitotta a rajta hagyott főkönyvet. Az utolsó bejegyzés 3 hónappal korábbi dátummal volt ellátva, egy rendezett férfias kézírással, amely nem egyezett a jelenlegi intéző kézírásával, egy fiatal emberével, aki túl rendszertelen volt ahhoz, hogy ilyen pontos könyvelésért felelős legyen. Kíváncsian lapozott vissza.
Egy bejegyzés szénrendelést jelölt. A szokásos mennyiség dupláját, egy olyan eladó neve alatt, akit nem ismert. Átlapozott egy másik oldalra, egy másolati számlára, egy eltérésre. Lassan kiegyenesedett, lehlete látható volt a hideg levegőben. Szeme a tintatartó alatti fiókra tévedt, amelyet napokkal korábban próbált kinyitni, és zárva talált. Most ellenállás nélkül kinyílt. Belül szépen elrendezett pergamenkötegek voltak, némelyik hivatalos, mások informális. Közöttük egy boríték szélei félig elszenesedtek. Óvatosan felemelte, a törékeny papír széteséssel fenyegetett az érintésére. A pecsét már rég elolvadt, de egy aláírás része még látható maradt. S, az előző intéző monogramja, akit az előző évben csendben elbocsátottak. Nyilvános magyarázat nélkül. A boríték alatt egy jegyzet ugyanazzal a kézírással. A tinta elmosódott, mintha esőtől vagy könnyektől nedves lett volna. Glenda csak egy sort olvasott el, mielőtt újra összehajtotta, pulzusa a torkában dobogott. A főkönyvet ki kell javítani, mielőtt a hölgye visszatér. Ő nagysága, Lady Glenmure. Glenda visszacsúsztatta a dokumentumokat a fiókba, lélegzete elakadt, ahogy becsukta a fiókot. Nem fogja értesíteni a személyzetet. Még nem. Nem, amíg meg nem érti, mit jelentenek a papírok, de valami a gerincében megmerevedett. Valami régi és ismerős. Az az érzés, hogy ami egyszer tönkretette, itt kezdődött, nem London báltermeiben, hanem az ehhez hasonló helyek árnyékában, olyan termekben, ahol az igazságot elzárták, a megfakult ezüsttel. Később este teázott a cselédszobában. A többi személyzet hétköznapi dolgokról beszélt. Hideg élelmiszerekről, egy gyermek betegségéről a faluban, arról, hogy a rajzszoba falán lévő harmadik harang most ok nélkül kétszer csengett. Mrs. Fraser vele szemben ült, katonai hatékonysággal stoppolt egy pár kesztyűt, szeme időnként felvillant kimondatlan kérdésekkel. Ért a számokhoz, mondta Mrs. Fraser végül, anélkül, hogy felnézett volna a varrásból. Glenda letette a csészéjét. Apám tanított meg a háztartási számlák egyensúlyozására, mire 12 éves lettem. Azt hitte, egy nőnek tudnia kell, hogyan kezelje azt, amit a világ egy napon elvehet tőle. Mrs. Fraser tűje megállt, és megtette. Glenda halványan elmosolyodott, arckifejezése megfejthetetlen volt. Végül csend lett, nem kínos, hanem várakozó. Hallom, hogy egykor ismert voltál, mondta Mrs. Fraser halkan, olyan mély hangon, hogy senki más ne hallja. Glenda nem rezzent össze. Hírhedt voltam, mondják egyesek. Glenda felemelte az állát. Igen, az öreg lány kezei megdermedtek. Veszélyes vagy? Nem, válaszolta Glenda, csak kényelmetlen. Mrs. Fraser sokáig tanulmányozta, majd egyetlen bólintással visszatért a varrásához. Ez volt minden. Többet nem mondtak, de Glenda tudta, hogy átment egyfajta próbán, amelyet nem a vallomás, hanem a higgadtság mért. Azon az éjszakán, ahogy a szél üvöltött a tetőgerincek között, és az eső kopogott az ólomüveges ablakokon, te és King Craig a nyugati lépcső tetején álltatok, és Glendát figyeltétek az árnyékból. Nem akarta. Csendet, magányt keresett. Ehelyett azt találta, hogy gyertyával a kezében sétál a galérián, és a falat szegélyező festmények sorát vizsgálja. Szürke ruhát viselt, nyakig begombolva, köpenye szépen összehajtva az egyik karján. Haja, a szokásos kontyba húzva, kezdett kibomlani, és tincsekben göndörödött a tarkóján. Nem volt szép, nem úgy, ahogy a társadalom elvárta, de volt benne méltóság, a forma és a mozgás tisztasága, ami megállította. Ahogy mindkét kezével tartotta a gyertyát, stabilan és tiszteletteljesen, egy imádkozó nőre emlékeztetett. Megállt egy portré előtt, az anyái előtt,
és megdöntötte a fejét, mintha egy már nem beszélő hangra hallgatna. Yuan gondolkodás nélkül előrelépett. A legtöbben kihagyják azt. Lassan megfordult, arcvonásait a fénymeleg pislákolása világította meg. Nem ijedt meg. Csendes elszántsággal nézett a szemébe. Kedves arca van, mondta Glenda. Erős volt, válaszolta mellé lépve. A levendulavíz illata halványan megmaradt körülötte, a finomság nyoma eltemetve a rangja merevsége alatt. Jobban vezette ezt a házat, mint bármelyik férfi, beleértve engem is, nem vezeted rosszul. Ránézett, majd igazán ránézett, és valami mélyen a mellkasában megmozdult. Mindig ebben az órában sétálsz a folyosókon? Akkor sétálok, amikor beszélnek, mondta egyszerűen. Felvonta a szemöldökét. És mit mondanak? A portréra pillantott. Emlékeznek még akkor is, ha mások elfelejtik. A szavak jobban nyugtalanították, mint amennyit bemert volna vallani. Még egy pillanatig figyelte, majd azt mondta, úgy mozogsz ezen a helyen, mintha hozzá tartoznál. Szeme egy pillanatra megvillant. Nem, válaszolta, de tudom, milyen elfeledve lenni. Érezte a szavakat a torkában, mielőtt megértette volna őket. Nem felejtettelek el, a csend elnyúlt. Megdöntötte a fejét. Akkor nem az vagyok, akinek gondolsz. És egy apró bólintással megfordult, és elsétált. A gyertyafény utána lebegett, mint egy lángszalag. Ewan mozdulatlan maradt a folyosón. Jelenlétének pislákoló fénye elhalványult a sarkon. Volt benne valami, ami az emlékei szélét nyomta, mint egy túl sokáig nyitva hagyott könyv. Nem tudta a nevét, de tudta a hiányát. És a ház évek óta először úgy érezte, mintha beszélni készülne. Azon a reggelen, amikor Honoria Boyd megérkezett a Duncan Hallba, az ég elszíneződött, mint a megfakult ezüst, és csend borult a házra, mint egy selyemlepedő egy sebre. Évek teltek el azóta, hogy politikai fontosságú személy lépte át Rothvale ősi székhelyének küszöbét, és még régebben, hogy ilyen vendég érkezett saját szándékaival, olyan világosan belevarva a kesztyűjébe. Honoria úgy szállt le lakkozott hintójából, mint egy királynő, aki ellenőrzésre öltözött. Ruhája London legmerészebb, szürke selyemtaftjának mesterműve volt, fodros szoknyával, ropogós alsó szoknyákkal rétegezve, amelyek minden lépésnél susogtak. Egy hozzáillő, fekete tollakkal és dróthálóval díszített kalapferdén ült, tökéletes aranyfürtjein. Állát felfelé döntve, tekintete végig söpört a bejáraton, mielőtt szinte kényelmesen megállapodott Glendren. A házvezetőnő a lépcső alján állt, 2 szobalány és Miss Fraser kíséretében. Fraser. Glender öltözéke a szokásos precíz volt. Sötét gyapjú ruha, frissen vasalt vászonkötény, levett főkötő, de érezte, hogy Honoria tekintetének súlya mélyebbre hatol, mint az anyag. Ez nem egy nő tekintete volt, aki üdvözli a személyzetét. Ez egy ragadozó tekintete volt, aki felméri egy másik csendjét. Milyen furcsa, mormogta Honoria, átadva kesztyűjét egy inasnak. Látom, Rothvale megőrizte a szerény hatékonyság iránti ízlését. Glenda csak egy szívverésnyire sütötte le a szemét. Üdvözlöm a Duncan Hallban, Miss Boyd, mondta, hangja nyugodt volt. A szobái készen állnak. Ó, nem kétlem, hogy készen állnak. Honoria mosolya nem érte el a szemét. A következő órák színházi kecsességgel teltek. Honoria végig söpört a szalonokon, kísérők és javaslatok kíséretében. Megjegyezte a friss virágok elrendezését, túl szerény. Nem tetszett neki a teáskészlet, túl provinciális. Ragaszkodott ahhoz, hogy a zeneszobát újra megnyissák. Bár egyetlen vendég sem játszott a zongoráján, az utolsó grófok halála óta, és a személyzettel, különösen Glenderrel, egy olyan nő leereszkedő bájával bánt, aki soha nem találkozott olyan szolgával, akit ne tudott volna pótolni.
Mire az esti hivatalos vacsora megérkezett, az egész háztartás feszültséggel telt meg. Az asztalt a birtok legfinomabb porcelánjával terítették meg. Polírozott ezüst csillogott a gázvilágítással és kristállyal megvilágított csillárok alatt. Egy lobogó tűz borította borostyán színnel a falakat, és a sült vadhús illata rozmaringgal és borral keveredett. Glenda csendesen állt a tálaló szekrény mellett, minden részletet felügyelve egy olyan nő higgadtságával, akit arra képeztek, hogy előre lássa a katasztrófát, mielőtt az bekövetkezik. Eoin későn érkezett. Kabátja sötétzöld bársony volt, mély árnyalat, amely Glendernek az eső alatti mohára emlékeztetett. Kigombolva viselte fekete mellénye felett, fehér nyakkendője keményített volt. Arckifejezése olvashatatlan. Amikor belépett a szobába, a beszélgetés egy pillanatra elcsendesedett. Anoria felállt, és megengedte, hogy megcsókolják a kezét. Olyan megfoghatatlan vagy, mint mindig, mondta hangja, olyan fényes volt, mint a csiszolt üveg. Sok minden lekötött, válaszolta Eoin, csak egyszer Glenda felé pillantva. Tekintetük a legrövidebb pillanatra találkozott, mielőtt tekintete tovább vándorolt. A vacsora udvariasan kezdődött. Anoria mesélt egy belgráviai fogadásról, és nevetett a saját szellemességén. Eoin udvarias bólintásokkal válaszolt, többet kortyolgatva a borából, mint általában. Más vendégek, 2 távoli unokatestvér és egy parlamenti segéd megjegyzéseket tettek az emelkedő tarifákra, a tönkremenő vasútvonalakra és a kölcsönös ismerősök szerencsétlen halálára. Csak a második fogás alatt, éppen amikor Glenda intett egy inasnak, hogy öntsön még klarétot, Anoria kissé előrehajolt, és egy látszólag gondtalan mosollyal azt mondta: Emlékszel, Eoin, az a bál a Fenlays Márkinál, az, ahol az a szegény lány, mi is volt a neve, akkor a felbojdulást okozott? Ó, igen, a debütáns, aki szégyent hozott magára egy kisebb nemessel a kertben. London hetekig suttogott róla. Micsoda tragédia! A neve most elkerüli a figyelmemet. Csend. Egy villa megállt a levegőben. Egy szék megnyikordult. Eoin tekintete élesebbé vált, miközben letette a poharát. Sok eseményre emlékszem abból az évadból, mondta óvatosan. Néhányra jobban érdemes emlékezni, mint másokra. Persze, mondta Anoria könnyedén. Szeme Glenderre siklott, aki mozdulatlanul állt a szoba szélén, összekulcsolt kézzel, sekély lélegzettel. Az arca sápadt lett, nem soktól, hanem felismeréstől. Attól, hogy pontosan értette, milyen szándékosan választották ezt a történetet. Anoria hangja nem volt véletlen. Tudta, vagy gyanította. Glenda keze remegett, csak kissé, éppen annyira, hogy Eoin lássa. Állkapcsa megfeszült. Az étkezés hátralévő része törékeny udvariassággal telt. A beszélgetés folytatódott, bár óvatosabban. Honoria máshová irányította szellemességét, de megjegyzésének foltja megmaradt, mint kiömlött bor egy fehér kesztyűn. Vacsora után Glenda kisúrant a főcsarnokból a nyugati szárnyon túli folyosóra. Léptei visszhangoztak a kőpadlón, lélegzete remegett, ahogy elérte a csendes teret a reggeliző szoba előtt, ahol az árnyékok titkokként húzódtak. Kezét a hűvös lambériára nyomta, próbálta megnyugtatni a mellkasában lévő lüktetést. Nem védte meg, de hogyan is tehette volna? Még azt sem tudta, hogy ő az. Miss Fairchild. Hangja mögötte hallatszott, és ő lassan megfordult, közelebb találva őt, mint várta. Állt minden színlelés nélkül. Testtartása feszült volt. Egyik keze oldalt, laza ökölbe szorítva. Fel van háborodva, mondta. Tartotta a tekintetét, arckifejezése nyugodt, de fáradt volt. Semmi illetlen nem volt a vacsorában, uram, ne hazudjon nekem. A szavak nem voltak kegyetlenek, csendesek voltak. Üvöltés.
Glender ajkai szétnyíltak, de nem jött magyarázat, csak csend. Ewan közelebb lépett, hangja halkabb lett. Valakiről beszélt, valakiről, akire számított, hogy emlékezni fog. Glender nem pislogott. Sok botrány történik Londonban, uram. És hánytól sápad el, mint a vászon? Élesen beszívta a levegőt, de mozdulatlan maradt. Néhány seb elhalványul, néhány nem. Úgy nézett rá, mintha ködön, emlékeken keresztül, keresve. Egyszer megkérdeztem, találkoztunk-e? Azt mondta, nem, én igen. Igaz volt ez? Torka összeszorult. El akarta mondani neki. Azt akarta mondani a nevét, nem úgy, hogy uram, hanem úgy, hogy Ewan. Azt akarta, hogy előhúzza az igazságot a sírból, ahol aludt, hogy átadja neki a fájdalmat, az árulást, a csendben elveszett éveket. De a büszkeség, keményebb, mint a kő, falat emelt közéjük. Nem, mondta végül. Tévedett, a lélegzete csak egyszer akadt el, mielőtt hátralépett. Rendben, távozott egy szó nélkül. Glenda a falnak dőlt, keze ismét remegett, de nem félelemtől, hanem kétségtől, mert abban a pillanatban nem tudta, hogy igazat mondott-e neki, vagy csak egy újabb hazugságot mondott magának. És messze, szobájának csendjében, éjjeli szekrényének fiókjába hajtogatva, ott várt a megégett szalag. Várta a pillanatot, amikor a büszkesége végre elengedi szorítását. Január utolsó lehelete vonakodó szellemként kúszott végig Duncan Hall birtokán, fagyott súrolva az ablaküvegeken, és alacsonyan, hosszan, nyögő széllel töltve meg a kéményeket. Bent a nagyház suttogott fában és árnyékban. A lámpák pislákoltak, a tüzek pattogtak, a titkok megmozdultak. Glenda Fairchild egyedül állt a régi inas kamrája mögötti raktárban, egy olyan helyiségben, ahová a néhai grófnő halála óta ritkán lépett be bárki. A levegő állott volt a kortól és a használaton kívüliségtől. Teleszárított levendula, hideg por és kakukkfű illatával. Por tapadt minden felületre. Lámpájának fénye remegő aranyglóriát vetett köré, felmelegítve a fehér vászonba burkolt, elfeledett bútorok széleit. Honoria Boyd parancsoló kérésére használaton kívüli ezüsttálcák után kutatott, de tekintete egy ütött-kopott teásládára esett, amelyet egy elvetemedett tálalószekrény alá toltak. Valami megállította. Nem a kinézete. Egyszerű tölgy volt, semmi különös, de az elhelyezése. Szándékosan rejtették el. Letérdelt elé. A zár eltörött, teljesen átrosdásodott. A zsanérok tiltakozva nyikorogtak, ahogy kinyitotta. Belül egy maréknyi összekötözött vászonszalvéta, egy szakadt főkönyv, egy elszíneződött ezüstkanál, és az alján egy kifakult kék szalaggal átkötve, egy vastag levélköteg feküdt. Elakadt a lélegzete. Lassan nyúlt értük, mintha félne, hogy eltűnnek. A pergamen megsárgult, de a tinta tiszta maradt. Remegő ujjakkal hajtotta szét a felső lapot. A neve volt a tetején, nem a címe, nem a családneve. Glender. A kézírás az övé volt, összetéveszthetetlen, merész, elegáns és ismerős, mint a lélegzet. Olvasott. Nem értem a hallgatásodat. Minden nap várok, biztos vagyok benne, hogy írni fogsz. Biztos vagyok benne, hogy van valami oka a hiányodnak. Félek, valami történt. Ha beteg vagy rosszabb, nem bocsátok meg magamnak. Kérlek, ha ez eljut hozzád, mondd el, mit tettem. Nem tudok aludni. Nem tudok pihenni. Roadhill szélein járok, és semmit sem érzek a hangod nélkül a világban. Megrogyott a térde. A földre süllyedt, a levelek az ölében pihentek. Tucatjával voltak. Néhány hetekkel ezelőtti dátummal. Mások csak napokkal. Néhány hosszú, kétségbeesett és a vágytól szinte összefüggéstelen volt. Mások visszafogottak, szinte formálisak voltak, de nem kevésbé fájdalmasak.
Írt zavarról, félelemről, szerelemről, árulásról. Valaha is törődtél velem. Mindig a kezedre gondolok, ahogy a hajadat a füled mögé tűrted, amikor ideges voltál. Mindenben téged látlak, és mégsem válaszolsz nekem. Kérlek, nem bírom ezt a csendet. Minden szó finom pontossággal vágott át rajta. 1000 kérdés, amit eltemetett, most parázsként emelkedett fel a torkában. Egész ezekben az években azt hitte, hogy elhagyta, elfelejtette. Hagyta, hogy a nevét a társadalom suttogásának mocskában húzzák végig védelem nélkül. De ezek a levelek bizonyítékok voltak arra, hogy megpróbálta. És valaki megállította őket. A köteg alján, az utolsó összehajtott lap alatt egy sor nyugtát talált. Elállt a lélegzete, futárszolgálati számlák voltak. Mindegyiken ismerős aláírás szerepelt. R.S. Rufus Statitham, Duncan Hall egykori intézője, akit csendben bocsátottak el a botrányt követő évben. Glenda csak futólag hallotta a nevét, olyan hangnemben említve, mint ahogy az ember a romlott tejet vagy egy rohadt gerendát említené. Közelebbről megvizsgálta az utolsó számlát. Azt nem az intéző, hanem valaki más ellenjegyezte. Egy név, amit csak nemrég látott Honoria Boyd testvére által hagyott névjegykártyán, amikor tavaly nyáron meglátogatta. A keze a teásláda szélét markolta. Ez nem véletlen volt. Ez szándékosan elkövetett árulás volt. Leveleket fogtak el, hazugságokat gyártottak, csendet kényszerítettek. Ellopták a szavait tőle, és az övéit tőle, és az ára a romlása volt. Nem emlékezett, hogy felkelt. Nem emlékezett, hogy elhagyta a raktárt, vagy hogy ökölbe szorított kézzel és a mellkasához szorított papírokkal sétált a szűk folyosókon. Csak annyit tudott, hogy remegett a lélegzete, és a teste olyan mély fájdalomtól sajgott, mintha fulladna. Mrs. Fraser találta meg a hátsó lépcső közelében, a falnak dőlve, a leveleket a kezében szorongatva. Mrs. Fraser találta meg a hátsó lépcső közelében, a falnak dőlve, a leveleket a kezében szorongatva. Istenem, suttogta az idős asszony, előre sietve. Megsérültél? Glenda ránézett, szemei üresek voltak a hitetlenségtől. Szó nélkül átadta a leveleket. Mrs. Fraser gyengéden elvette őket, átfutotta az első oldalt, arca sápadt volt. Mrs. Fraser gyengéden elvette őket, átfutotta az első oldalt, arca sápadt volt. Jó ég, Cohen! Mormogta, majd szomorúan visszanézett Glenderre. Mindvégig írt neked. Igen, és te sosem tudtad. Nem. Mrs. Fraser egy pillanatig hallgatott, majd végignézett a folyosón, mintha lépteket ellenőrizne. Mindvégig írt neked. Igen, és te sosem tudtad. Nem. Mrs. Fraser egy pillanatig hallgatott, majd végignézett a folyosón, mintha lépteket ellenőrizne. Meg kell mutatnod neki. Nem tehetem, mondta Glenda, hangja vékonyan zúgott. Még nem. Annyira messze van attól, aki volt. És én teljesen mássá váltam. Ne légy buta. Mrs. Fraser halkan rávágta. Mrs. Fraser halkan rávágta. Az a férfi még mindig benne van. Látom, amikor rád néz. Glenda megrázta a fejét. Nem ismer engem? Fogja. A levelek remegtek Mrs. Fraser kezében. A levelek remegtek Mrs. Fraser kezében. Lassan visszaadta őket Glendának. Ha most elgyalogolsz, örökké magaddal viszed ezt a sebet. Maradj csak addig, amíg el nem döntöd, melyik igazságot érdemes elmondani. Azon az éjszakán Glenda nem aludt. Íróasztalánál ült, a lámpa alacsonyan égett, a levelek szétszórva, mint a sorskártyái. Nem olvasta el őket újra. Most már kívülről tudta őket. 11 órakor az első hangok moraja hallatszott az előszobából. Inasok, nevetés, majd jött a hang, ami elállította a lélegzetét. Poharak koccannak, taps, udvarias, várakozó sóhajok. Felállt az ablaka elől.
Látta, ahogy az utolsó vendégek is távoznak a havas éjszakába, köpenyüket magukra húzva, arcukon mulatságos kifejezéssel. A ház zsongott. Reggelre a hír futótűzként terjedt. Honoria Boyd bejelentést tett. Eljegyezte Rothwell grófját. Nincs gyűrű, nincs hivatalos megerősítés. Csak néhány gondosan megválasztott szó, amelyet a nagy lépcső alján mondtak ki, a megfelelő fülek halló távolságán belül. Hamarosan hivatalossá tesszük a bejelentést, mondta, karja Ewan ujjához súrolódott. De most még csendben tartjuk a tisztesség kedvéért. Természetesen megérti. És aztán elmosolyodott. Glenda a cselét folyosón állva első kézből hallotta a suttogásokat. Füstként kúszott végig a házon, kételkedő, mulatságos, várakozó. Senki sem hitte el teljesen, de senki sem merte megkérdőjelezni sem. Nem megengedett. Glenda nem szólt semmit. Visszatért a szobájába, és bezárta az ajtót. Gyertyát gyújtott, és a fiókjában lévő, megégett szalag mellé helyezte a legfelső levelet. Azt, amelyet évekkel ezelőtt egy viharos éjszakán írtak, remegő kezekkel és tintafoltos ujjakkal, azt, amely nem bocsánatkéréssel, hanem gyásszal kezdődött. Legkedvesebb Glenderem, soha nem jutott el hozzá akkor, de most talán igen. A hó éppen alkonyat után kezdett esni, olyan teljes csendben, hogy eltörölte a világ minden hangját. 7 órára a Duncan Hall a fehérség erődje volt, ablakait dér borította, kéményei nyögtek a szél és a fagyott korom súlya alatt. Ez nem a gyermekversek puha mesebeli hava volt. Ez egy északról született vihar volt, vad és könyörtelen, amely ítéletként söpört végig a lápokon, régóta késleltetve. Glenda Fairchild éppen befejezte a mosogatók tüzének ellenőrzését, amikor az első széllökés megzörgette a konyhaajtókat. A lámpák pislákoltak. Egyik kialudt. Felfelé pillantott, ösztönösen, hallgatózva, nem csak a fülével, hanem egy olyan nő feszült, gyakorlott mozdulatlanságával, aki megtanulta olvasni az épületek nyelvét. Valami nem stimmelt. Feszültség volt a levegőben, egy sűrűség, amely füstről, nem gőzről árulkodott. Gyorsan megfordult, követve az égés leggyengébb illatát a rajzszoba folyosója felé. Kesernyés, csípős szag szivárgott be a kis szalon ajtaja alatt. Egy szoba, amelyet az utóbbi hónapokban ritkán használtak, de korábban fűtés céljából megvilágítottak. Kezét az ajtógombra nyomta, forró volt, szünet nélkül kinyitotta. A szoba homályos volt, sűrű füsttel. A kandalló, amelynek gyengét kényelmet kellett volna nyújtania a vihar ellen, lázadóvá vált. A kémény, amelyet könnyedén elzárt a hó és a korom, meghibásodott, lassú, baljós felhőt küldve a kamrába, és mindennek a közepén, a tűz előtt állva, egyik kezével a kandalló párkányt markolva, mintha meg akarná tartani magát. Yuan King állt. Élesen megfordult, ahogy belépett. Menj el most, nem biztonságos. De Glenda már átment a szobán. Szoknyája hamut húzott maga után. Nem kellene itt lenned. Én is mondhatnám ugyanezt neked. Elérte az ablakokat, egyet erővel kinyitott, annak ellenére, hogy a szél harcolt vele, befújva egy lélegzetnyi fagyos levegőt a szobába. A füst ellenállt, kígyóként tekeredett a bokájuk körül. Közeledett hozzá. Nem hátrált meg. Miért vagy mindig ott, ahol a legkevésbé számítok rád? Kérdezte, hangja mély, feszült volt. Felnézett rá, arca enyhén kormos volt, kezei vörösek a hidegtől. Mert sosem hagytam el igazán. A szavak kicsúsztak, mielőtt megállíthatta volna őket. Megmerevedett. Mit mondtál? Megrázta a fejét, megpróbált elmenni mellette, de ő gyengéden, de határozottan megfogta a csuklóját. Nincs több rejtvény, Miss Fairchild. Nincs több kitérés. Mondja el, mit rejteget.
Nem válaszolt. Kint üvöltött a szél. Bent a tűz sziszegve égett, a füst dühösen gomolygott a kandallóból, mint egy sebesült vadállat. És akkor alig suttogva kimondta. Iuan. Megfagyott, a csuklóján lévő szorítás meglazult. Minek hívtál? Felnézett, szemei még ki nem hullott könnyektől csillogtak. A neved? Mert a tiéd. Mert jobban ismerem, mint a sajátomat. Lélegzett visszafolytva bámult rá, és valami összetört benne. Megfogta a vállát, nem haragból, hanem hitetlenkedve. Te, Glender, bólintása lassú, gyötrelmes volt. Hátralépett, mintha megütötték volna, állkapcsa megfeszült, mellkasa felemelkedett egy lélegzetvétellel, ami nem nyugtatta meg. Mindvégig itt voltál, és hagytad, hogy azt higgyem, idegen vagy. Nem volt választásom, suttogta. Nem azért jöttem ide, hogy megtaláljalak. Azért jöttem, mert nem volt máshová. Elfordult, a tűzhöz lépett, kezével végig simított a haján. Hagytad, hogy idegenként nézzek rád. Hagytad, hogy szolgaként beszéljek veled. És mit tettél volna? Kérdezte, hangja felemelkedett. Ha az első nap elmondtam volna a nevem, jégből voltál, Euan. Nem tudtam, emlékszel-e még rám? Nemhogy érdekelne-e? Élesen megfordult. Írtam neked. Válaszokat könyörögtem tőled. És egyetlen szót sem kaptam, csattant fel. Egyet sem. Hosszú csend telepedett közéjük, csak a szél suttogása és a tűz alkalmi pattogása töltötte be. Aztán lassan Glenda benyúlt a köténye zsebébe. Kivett egy összehajtott pergamellapot, kifakultat, elhasználtat, és az asztalra tette. Ivan ránézett, aztán rá. Van még, mondta. Tucatnyi, mind a tiéd, mind elrejtve. Egy zárt ládában találtam őket a kamra lépcsője alatt. Habozó léptekkel átment a szobán, felvette a levelet, és kihajtotta. Szemei végigfutottak az oldalon, a kézírást felismerte, mint a sajátját. Elolvasta az első sort, aztán egy másikat, majd a harmadikat. Míg a kezei remegtek, míg a vállai megereszkedtek attól a súlytól, amit évekig hitt. Soha nem láttad őket, suttogta. Nem. Elejtette a levelet, hátra tántorodott, és kezét a homlokára nyomta. Azt hittem, elhagytál, mondta rekedten. Azt hittem, szó nélkül eltűntél. Úgy tették, mintha. Valaki Kane-t, a te intéződet és Anora testvérét tette. Felnézett, döbbenten. Megvannak a nyugták. A neve aláírva. Ajkai hitetlenül szétnyíltak. Az árulás rétegei tövisként akadtak torkán. Egész idő alatt mormogta. Egész idő alatt gyűlöltelek egy olyan csendért, amit sosem választottál. Közelebb lépett. Gyűlöltelek egy olyan csendért, amiről azt hittem, te választottad, suttogta. Azt hittem, elfordultál, amikor a legnagyobb szükségem volt rád. Megrázta a fejét, dühös és megtört volt egyszerre. Tönkrementél, és én elhittem. Elhittem, hogy eladtad magad, és gyűlöltem magam, amiért még mindig szeretlek. A szavak vágtak, de ő nem rezdült meg. A levegő közöttük pattogott. Nem csak füsttől vagy hőtől, hanem egy életnyi el nem sírt könnytől lenyelt szavaktól, és a bőr alatt rothadásra hagyott sebekről. A másik zsebébe nyúlt, és elővette a szalagot, azt, amit a férfi kötött a csuklója köré a sorok alatt annyi évvel ezelőtt. A végei megégtek, a színe kifakult. Meglátta, és hátrált. Megtartottad. Lélegzett fel. Bólintott. Még akkor is, amikor gyűlöltelek, még akkor is, amikor el akartam felejteni, a férfi tétován lépett felé. Nem tudom, mit kezdjek ezzel, mondta. Úgy érzem, elmozdult alattam a világ. Újra kezdjük, mondta lágyan, vagy nem. De abba hagyjuk az életet mások által épített hazugságokban. Kint tombolt a vihar. Bent valami más tört fel. Nem harag, nem megbánás, hanem felismerés.
Amikor ezúttal megérintette, nem kétségbeeséssel, hanem tisztelettel tette. Egyszer megérintette az arcát. Ujjbegyei végig súrolták az arcsontja szélét, mintha meg akarta volna erősíteni, hogy valóságos. Aztán elengedte. Beszélnem kell Anoriával, mondta, az ajtó felé fordulva. Felbontod az eljegyzést. Soha nem volt eljegyzés, válaszolta. Csak egy csapda. És ezzel elhagyta a szobát, a füst fátyolként kavargott mögötte, mintha végre felemelkedett volna. A hó, amely csendbe burkolta Duncan Hallt, február 2. reggelére olvadni kezdett. Jégcsapok sírtak a nagy eresz sarkain, és a nedves föld illata visszatért a szélbe, mint a hosszú betegség utáni első lélegzetvételek. De az olvadással másfajta veszély is érkezett, amely nem a természetből, hanem magának a háznak a falai közé temetett rothadásból kúszott elő. Glenda Fairchild nem aludt a vihar és a tűzfényes vallomás óta, amely megváltoztatta a múltjának alakját. Éjszakái vilódzó emlékek és fáradt elhatározás törékeny mozaikjává váltak. Nem beszélt Euannal azóta, hogy a férfi szorosan összeszorított állkapoccsal és a megértéstől ragyogó szemekkel hagyta el a szalont. A vihar elvonult, de visszhangja mélyen a bordái között maradt. Korán kelt aznap reggel, mint mindig, a derekán lévő kulcsok halkan csilingeltek, ahogy az alsó folyosókon mozgott. Egy feladatlista volt összehajtva a kötény zsebében. De az elméje máshol járt, a most biztonságosan a szobájában zárt leveleken, a szalagon, amelynek kifakult kékje még mindig hordozta a füst illatát, és egy rég halott ígéretet, és Euann szemén, amikor rájött az igazságra. Majdnem 7 óra volt, amikor Mrs. Fraser megtalálta őt a keleti szárnyba vezető lépcsőház közelében. Miss Fairchild, mondta az idős asszony, lélegzett visszafolytva, arca vörös volt a riadalomtól. Valami baj van az uradalmi irodában. Glenda azonnal megfordult, és követte őt a folyosón. Sűrű szag terjengett a levegőben. Égett papír, perzselt fa. Ezt a szagot már túl jól ismerte. Amikor kinyitotta az iroda ajtaját, a látvány elállította a lélegzetét. Füst még mindig halványan gomolygott a kandallóból, de ezúttal nem a kémény árulta el őket. A fa íróasztalt feltépték. Fiókjait kifosztották. Papírhalmok parázslottak a szőnyeg közepén, megfeketedett fecnik lebegtek az alacsony húzatban, mint haldokló lepkék. Hamu fedte a padlót, a falakat, még az ablakkeretet is, amelyet résnyire nyitva hagytak. Egy sietve használt menekülési útvonalat. 2 lépésben átszelte a szobát, és letérdelt a félig elégett maradványok elé. A főkönyvek suttogta, a levelek. Nyúlt a megmaradtakért, de a hőség még mindig a maghoz tapadt. Visszahőkölt, és a kezét szorította. Mrs. Fraser letérdelt mellé. Elhozom Lord Rothvale-t. Nem, mondta Glenda gyorsan. Mondja meg neki, hogy hozzon vizet és kesztyűt, nehéz kesztyűt. Pillanatokon belül megjelent Euann, kabátja egy mellényre dobva. Nincs nyakkendő, haja még nedves a mosástól. Nem szólt semmit, miközben felmérte a pusztítást, de a szeme haragtól lángolt. Habozás nélkül levette a kabátját, feltűrte az ujját, és Glenda mellé esett a földre. Álljon hátrébb, mondta neki. Nem fogok, válaszolta, és egy közeli óntálcáért nyúlt. 2 kézre van szüksége. Én elviszem, amit átad. Vasfogóval és kesztyűs kézzel felemelték a dokumentumok forró maradványait, és a tálcára ejtették őket. Néhány elveszett, felismerhetetlenségig elszenesedett, de mások túlélték, széleik megfeketedtek. A szavak még mindig láthatók voltak tintacsíkokban. Aztán jött a kiáltás. Itt, mondta Euann, és megremegett, miközben egy köteget húzott ki az íróasztal alól. Ezek a láb mögé voltak ékelve. Ez volt a második főkönyv, egy a régebbiek közül. Az oldalak megperzselődtek.
A sarkok omladoztak, de a közepe épp volt. Glender óvatosan kinyitotta. Belül bejegyzések, dátumok, számlák, szállítási listák és egy fizetési oszlop volt, amelyet nem az intéző, hanem egy másik kéz írt alá, amelyet felismert. Honoria testvére érezte, ahogy a gyomra összerándul. Ewan ránézett, az állkapcsa merev volt. Jobb keze felhólyagosodott, ahol a kesztyű elszakadt. Ösztönösen nyúlt érte, és gyengéden tartotta az ujjait a tenyerében. Megégettél. Nem érdekel. Pedig kellene. Tekintetük találkozott, az övé fájdalomtól árnyékolt, az övé hálától ragyogott, amire nem talált szavakat. Együtt emelkedtek fel a hamuból. Később aznap délután az intézőt a istállóban találták meg, amint megpróbált megvesztegetni egy fiatal lovászt, hogy még sötétedés előtt befogjon egy hintót. Ewan és az uradalom két bérlője sarokba szorította, olyan férfiak, akik nem csak a Rothwell névre, hanem a házvezetőnőre is hűségesek voltak, aki csendesen visszaállította a méltóságot elfeledett otthonukba, a megégett bizonyítékok, a megőrzött főkönyvek, és Ewan hideg dühe láttán az intéző megtört. Mindent bevallott. A futár átvételi elismervények, az elfogott levelek, Honoria testvérének vesztegetései, hogy késleltessék Glender távozását, miután megérkezett, hogy megakadályozzák a beszédben, a láthatóságban. Fizettek, hogy figyeljek, mondta, fizettek, hogy láthatatlan maradjon. Ewan nem szólt a vallomás alatt. Csak megfordult, és elment, miután a férfi befejezte, mintha még a tudomásul vétel is beszennyezné őt. Estére Glender Lady Glenmure előtt állt a szalomban. A mátriarcha szoborként ült, mintha fagy és kő faragta volna. Arckifejezése közömbös volt, reggeli ruhájának redői tökéletesen elrendezve az ölében. Glender átadta a főkönyvet és Ewan egyik levelének megégett töredékét. Nincs címem, asszonyom, mondta, hangja nyugodt volt. Nincs hozományom, nincs családi nevem, ami súlyt hordozna. De igazságot hoztam e házba, és amit elvettek tőlem, a hangomat, a méltóságomat, a múltamat, azt visszaszereztem. Ujjai lassan mozogtak, lapról lapra fordítva, olvasva az aláírásokat, a dátumokat, a bejegyzéseket. Becsukta a könyvet, és felnézett. Felfedtél valamit, amit egyik ügyvédem sem tudott. Felfedtem, amit senki sem tartott érdemesnek megtalálni, válaszolta Glender. Csend terült el közöttük. Duncanben maradsz, mondta végül Lady Glenmure. Nem ígérek jóváhagyást vagy kegyet, de nem vetem el, ami történt. Ez minden, amit kérek. Ahogy Glender elindult, Lady Glenmure hangja visszahívta. Más ember volt, mielőtt elvették tőle. Glenda megállt a küszöbön. Én is. Az ajtó halkan becsukódott mögötte. Azon az éjszakán a levegő a Duncan Hallban más volt. Nem könnyebb, nem szabadabb, hanem tisztább. A megtévesztés súlya lekerült, ha csak kissé is, felváltotta az igazság lassú lüktetése. A füst még halványan a falakon maradt, de már nem a romlás szagát árasztotta. Valami más illata volt, a kezdeté. Ewan az irodája ablakánál állt. Bekötözött kézzel, lehelete bepárásította az üveget. Glenda elment mellette az alatta lévő folyosón. Nem látta őt, de ő figyelte. Évek óta először nem futott, és ő sem. A tél még nem engedte el Edinburgh-t, bár az éjszakák enyhébbé váltak, kevésbé kegyetlenné. Az ég palaszínű felhőkkel volt tele, és a dombokról lefelé guruló szél még mindig jég, és emlékízű volt. Mégis a Duncan Hall falai között a készülődés úgy mozdult meg, mint a lélegzet egy régóta alvó testben. Majdnem 3 év után először gyújtották meg a bálterem nagy csillárjait. Zenészeket hívtak a városból. Lábbelisek súrolták a márványpadlókat,
amíg azok úgy nem ragyogtak, mint a befagyott folyók. A szolgák minden korlátot fényesítettek, minden párkányt portalanítottak, és a vásznat rituális tisztelettel vasalták. A hír messze túlterjedt a birtokon. Rothwell ismét megnyitja kapuit. Lady Glenmurray maga hozta meg a döntést. Nem örömért, még csak nem is diadalért, hanem azért, hogy megerősítse azt a méltóságot, ami megmaradt a sok heti suttogó botrányok és összetört illúziók után. A Boyd család tiszteletre méltóságának szorítása kezdett lazulni, és bár a matriarha soha nem ejtette ki a nevüket hangosan, a téli bál megrendezésére vonatkozó döntése épp úgy stratégiai, mint örökségi tett volt. A meghívókat saját kezével írta. Nem említettek eljegyzéseket, nem ismertek el megszakadt udvarlásokat vagy felélett vonzalmakat, csak egy dátumot, egy időpontot és Rothwell elegáns pecsétjét. A vendéglista azonban sokat mondó volt. 3 megyén belül minden jelentős családot összehívtak, szerkesztőket, parlamenti képviselőket, vagyonos özvegyeket, hozományos lányokat, a kíváncsiakat és a ravaszokat egyaránt. Alkonyatkor a hintók sorakoztak a hosszú felhajtón, lámpásaik úgy vágtak át a ködön, mint jelzőfények a sötét tengeren. Bent a bálterem ragyogott. Gyertyák pislákoltak ezüst gyertyatartókban. A felette lévő, frissen tisztított csillár kaleidoszkópszerű fényt vetett a fényes padlóra. Zene szállt a terem távoli végéből, a vonós négyes húrjai remegtek a várakozástól. Glender a szolgák csarnokának ajtajában állt, és figyelte, ahogy megérkeznek az első vendégek. Ruhája mély bordó volt, olyan árnyalat, amelyet nem lenyűgözni, hanem kitartani választottak. Ez a néhai grófnő egyik ruhája volt, amelyet a birtok varrónője gondosan átalakított, és bár anyaga viselte az évek súlyát, Glenderre olyan kecsességgel illett, ami még őt is meglepte. Haját, amelyet általában szigorú formalitással kötöttek, lágy hullámokba fésülték, és egyetlen gyöngyös fésűvel rögzítették. Nem volt ékszere, nem volt szüksége rá. Mrs. Fraser, aki egy tálca pezsgős pohárral haladt el mögötte, megállt. Úgy nézel ki, mintha ide tartoznál, mondta. Nem tartozom, válaszolta Glender. Most már igen. A zene felerősödött. A szoba megtelt. Ewan nem sokkal később lépett be. Feketét viselt. Semmi hímzés, semmi aranyszegély. Egy egyszerű, szabott kabát, fehér nyakkendő, kesztyűk az egyik karja alatt összehajtva. Kifejezéstelen volt az arca. Tekintete végigpásztázta a szobát, mintha minden vendéget precízen katalogizálna. Honoria Boyd érkezett közvetlenül mögötte. Ezüst selyemruhát viselt, erősen gyöngyözött, gyémánt tiarával, amely minden fényt elkapott a szobában. Úgy mozgott, mint egy nő, aki valaminek a küszöbén áll, vagy hódításnak, vagy összeomlásnak, és túl fehér, túl szándékos fogakkal mosolygott. Átsuhant a padlón, sóhajokat és csodálatot hagyva maga után, kinyújtott karral. De Ewan nem fogta meg a kezét. Ehelyett megfordult, és átment a szobán Glenda felé. Minden fej megfordult, minden hang elhalkult. Látta, hogy jön, és egyenesebben állt, lélegzete egyenletes volt. Gerince vasból volt minden figyelő szem súlya alatt. Megállt előtte, hangja halk volt. Megkaphatom ezt a táncot? Ránézett. A mögöttük lévő csend elmélyült. Látta Lady Glenmure-t a távoli sarokban. Tartása mozdulatlan volt, legyezője mozdulatlan. Honoria mozdulatlanul állt, egy félnevetés megakadt a torkán. Glenda vett egyetlen lélegzetet, és bólintott. A zenekar, érezve a hangulatváltozást, egy keringő első ütemeibe kezdett. Ewan olyan könnyedén vezette a táncparketre, mint egy férfi, aki valaha minden vonalát megjegyezte a testének. Kezét a derekára tette, ujjaik összefonódtak.
A szoba elmosódott. Ahogy mozogni kezdtek, megkezdődtek a suttogások. Az a házvezetőnő? Biztosan nem, de részt vett abban a londoni botrányban. Nem, de? Azt hittem, tönkrement. Nem ő az, aki leleplezte az intézőt? A zene szárnyalt. Ewan. Nem vette le róla a szemét. Reszketsz, mormogta. A szoba is. Nem kell maradnod. De igen. Tekintete meglágyult. Nem kell ma este igent mondanod. Nem is terveztem. Elmosolyodott, éppen annyira, hogy meglágyítsa a szigorúságot, amely árnyékként tapadt rá. Egyszer-kétszer megpördültek, és a harmadik fordulónál Glenda meglátta az Edinburgh Gazette újságíróját a táncparkett szélén állva. Idősebb volt, mint emlékezett, középen kerekebb, egykor fekete haja most őszbe vegyült, de a szeme éles volt, mint valaha. Egyik kezében egy jegyzetfüzetet tartott, a másikban pedig egyetlen fehér kártyát. Később közelebb lépett hozzá egy meghajlással, ami őszintébb volt, mint amire számított. Miss Fairchild, mondta rekettes hangon, tartozom egy bocsánatkéréssel. Felvonta a szemöldökét. Én írtam azt a cikket, ami tönkretett. Nem mondott semmit. Elhittem, amit fizettek, hogy elhiggyem. Már nem hiszem. Még mindig hallgatott. Visszavonást akarok nyomtatni. Egy teljeset, nem javítást, hanem beismerést. A szeme összeszűkült. Miért most? Mert a történet már nem a botrányról szól, mondta. A túlélésről, az igazságról és az igazságról szól. Ez jobban eladható. Szűk mosolyt villantott. Akkor egy feltétellel elfogadom. Nevezze meg. Minden érintett nevet, minden hazugságot, minden aláírást kinyomtat. Mindent elmond, habozott. Ő nem? Vagy semmit sem nyomtat. Ismét meghajolt, ezúttal mélyebben, ahogy kívánja. A bálterem lüktetett körülötte, ahogy eltűnt a tömegben. Ewan ismét közeledett, arckifejezése óvatos volt. Láttam, hogy beszélt magával, bólintott. Kinyomtatja az igazságot, és utána felnézett rá. Belenyúlt a kabát zsebébe, és elővett egy kis, egyszerű, bársonyba csomagolt dobozt. Felemelte a kezét, mielőtt kinyithatta volna. Nem ma este. A homloka ráncba szaladt. Glenda. Visszaszereztem a nevemet, mondta halkan, de még nem szereztem vissza magamat. Még nem, leengedte a dobozt. Nincs szükségem címre, folytatta. Nem ahhoz, hogy egész legyek, nem ahhoz, hogy tartozzak valahova. Soha nem volt szükségem arra, hogy viseljen egyet. Tudom, suttogta. De nekem kell választanom magamnak. Lépett közelebb. És ha várok, akkor te leszel az első férfi, aki valaha is megtette, mosolygott és meghajolt. A zene tovább szólt, és a báltermen túli árnyékokban, ahol egykor titkok virágoztak, most az igazság virágzott, mint egy téli rózsa, váratlanul, finoman és valóságosan. Az első tor nem napfénnyel érkezett, hanem a csöpögő jégcsapok csendes susogásával az ereszek mentén. A hó még mindig a sövényen maradt, mint a tél utolsó lehelete, de a rózsakert alatti megpuhult talajban láthatatlanul ébredt az élet. A szelek, amelyek egykor sikoltoztak a Duncan Hall kéményeiben, most nedves föld és moha illatát hozták. Még nem volt tavasz, de ígérete lebegett a levegőben, mint egy fogadalom. A kúria belsejében a változás hasonló finomsággal bontakozott ki. Elmúlt az a dermesztő csend, ami évekig uralta a házat. Tüzek égtek a régóta zárt szobákban. A függönyöket reggel elhúzták, lehetővé téve, hogy a napfény megcsókolja az időtlen kárpitokat. Az órák ketyegése, mely egykor néma volt, most újra jelezte az órákat, és a folyosókon a személyzet céltudatosan járt, nem félelemmel. Ewan Cragg már nem vonult vissza az árnyékba. Nem vált más emberré.
Hangja még mindig hordozta a felelősség terhe alatt álló úr szűkszavú tartózkodását. De csendjei már nem voltak üresek. Most inkább hallgattak, mintsem büntettek. Léptei nem csak a dolgozószobában, hanem a mezőkön is visszhangoztak. Meglátogatta azokat a bérlőket, akiknek a tetői az évek súlya alatt megereszkedtek. Állt is tálokban és konyhákban, egyszerűen beszélt, jegyzetelt, néha kabát nélkül, felgyűrt ujjakkal. A falusiak kezdték mondani, hogy visszatért. Nem a háborúból, hanem a gyászból. Eladott nem szándékos földparcellákat. Dacolva nagymamája szégyenről szóló figyelmeztetéseivel. Hadd suttogjanak, mondta Glendernek. Inkább elveszítek egy darab földet, mint azokat az embereket, akik megművelik. És amikor a pénz megérkezett, nem lovakra vagy mahagónira ment, hanem magra, javításokra, bérekre. A birtok, mely egykor néma csendben fagyott, most lassan visszalélegzett az életbe. Áthelyezte irodáját a sötét, lambériás dolgozószobából a napfényes gyerekszoba szárnyba. A változás zavarba ejtette Lady Glenmure-t, aki gyanakvással tekintett az érzelmekre, de nem mondott semmit. Ott a vitorláshajók és játékkatonák elhalványult falfestményei között Ewan elrendezte a főkönyveit. Leveleket írt a festett kandalló mellett, melynek megkopott kék csempéi újra felmelegedtek. Anne nem beszélt arról, ami ott elveszett, csak bólintott, amikor Glenda belépett, és helyet csinált neki az asztalnál. Már nem viselte a kötényt. A házvezetőnő kulcsait hetekkel korábban diszkréten átadták Mrs. Frasernek. Fraser hetekkel korábban. Glender jelenléte kimondatlan, mégis abszolút maradt. Úgy járt a folyosókon, mintha azok emlékeznének a lépteire. Délutánonként összegyűjtötte a bérlők gyermekeit a nyugati szalomban, ahol az ablakok beengedték a napot, és a porszemek táncoltak az aranyfényben. Felolvasott Dickensből, Tennysonból, sőt az Odüsszeia egyes részeiből is, megállva, hogy elmagyarázza a szavakat, hagyva, hogy ragacsos ujjakkal és tágra nyílt szemekkel kérdezzenek. Megkérdezte Ewan-t, hogy újra kinyithatja-e a régi könyvtárat. Ő csak felvonta a szemöldökét, és átadta neki a sárga rézkulcsok gyűrűjét. Mrs. Fraser és két inas segítségével rendbe rakta a polcokat, kitisztította a hamut a kandallóból, és újra kinyitotta a könyvtár ajtaját. Fraser és két inas segítségével rendbe rakta a polcokat, kitisztította a hamut a kandallóból, és újra kinyitotta a könyvtár ajtaját. A szoba régi papír és levendulaolaj illatát árasztotta. Felcímkézte minden gerincet, új szövetkönyvjelzőket vart, és elkezdett köteteket kölcsönözni Rothwell családjainak. Ami egykor az urak szobája volt, az a tanulás szentélyévé vált, és mégis a lassú, virágzó béke ellenére láthatatlan távolság maradt közte és a felső világ között. Egészen egy esős délutánig, amikor Lady Glenmure teára kérte Glender jelenlétét. A meghívó egy ezüst tálcán érkezett, kézzel írva a grófnő személyes levélpapírján. Semmi díszítés, semmi színlelés, egyszerűen tea, 4 óra, rajzszoba. Glenda habozott a faragott ajtó előtt. Tükörképe megremegett a fényes kilincsben, és szíve figyelmeztetően dobogott. Egyszer már állt ebben a szobában, 18 éves lányként, remegve az első feltűzött hajfonata alatt, egy legyezőt szorongatva, amit nem tudott használni. Most nem viselt púdert, sem parfümöt. Ruhája egyszerű kék gyapjú volt, manzsettái szépen vasalva. Egyszer kopogott. Bejöhet, jött a válasz, élesen, mint a fagy. Lady Glenmure a kandalló mellett ült, tartása kifogástalan volt, botja a térdén pihent. Haja, mely egykor holló fekete volt. Ezüsté vált, és szemei még mindig élesek, mint a pengék, nem megvetéssel, hanem valami régebbi dologgal vizsgálták Glendert. Régebbi, mint az ítélet.
régebbi, mint a büszkeség. Miss Fairchild, mondta, intve a vele szemközti ülésre. Glenda díszítés nélkül meghajolt, és elfoglalta a helyét. A teáskanna gőzölgött közöttük, és percekig egyikük sem szólt. A pattogó tűz, az eső az ablakokon, a porcelán halk csilingelése. Ezek voltak az egyetlen hangok a szobában. Figyeltelek a gyerekekkel, mondta végül Lady Glenmure. Tudod, hogyan kell lecsendesíteni őket anélkül, hogy megijesztenéd. Ez ritka. Glenda ujjai könnyedén pihentek a teás csészéjén. Megérdemlik, hogy biztonságban érezzék magukat, asszonyom. Az idősebb nő egyszer bólintott. És a könyvtár. Kaptam egy levelet Mrs. Aldentől, amelyben dicsérte a fia számára választott olvasmányait. Állítólag már nem bújik el az asztal alá a templomban. Glenda halvány mosolyt engedett meg magának. Örülök, hogy hallom. Lady Glenmure kortyolt a teájából, majd pontos gondossággal letette a csészét. Egy kis dobozból az oldalsó asztalon kivett egy négyzet alakú csomagot, lila bársonyba csomagolva. Úgy tartotta, mintha nem ajándékot kínálna, hanem kardot adna vissza. Ez a néhai férjem anyjáé volt, mondta. Nem ér sokat senkinek, csak egy Craig rokonnak. Kinyújtotta a dobozt. Glenda nem mozdult. Vedd el. Glenda elfogadta a csomagot, és lassan kinyitotta. A bársonyban egy gyűrű pihent, finom aranyból, egyetlen zafírral, 2 gyöngy között. A fém meleg volt Lady Glenmure kezétől. Nem kérek bocsánatot, mondta a matriarcha, és nem is teszek úgy, mintha érteném, mi történt közted és az unokám között 10 évvel ezelőtt. De ez a család sok mindent túlélt. Halálokat, adósságot, szégyent. Soha nem ilyen kecsességgel, mint amit te mutattál. Ez megérdemel valamit. Glenda torka összeszorult. Gyengéden becsukta a dobozt. Köszönöm, suttogta. Lady Glenmure az eső áztatta ablak felé nézett. Ne tévessze össze a csendet a rosszallással, Miss Fairchild. Néha a csend az egyetlen, ami megmarad, amikor a büszkeség túl sokat mondott. Szertartás nélkül váltak el. Ahogy Glenda végig sétált a folyosón, a dobozt a mellkasához szorította. Hallotta, ahogy a ház zenéje megváltozik. Ajtók nyíltak. Az óra ütött. Valaki nevetett lent. Az élet vízhangja. Kint a hó patakokká olvadt, amelyek a táj íveit követték. Gyerekek pancsoltak sáros csizmában. Zöld hajtások törtek át a nedves földön. És a legmagasabb toronyban, ahol egykor a szél üvöltött a törött ablakokon keresztül, egy függönyt húztak félre, hogy beengedjék a fényt. Duncan Hall ébredt, és Glenda évek óta először már nem érezte úgy, hogy behatol a saját történetébe. A tavasz első igazi napja csendes bizonyossággal virradt. Nem drámai virágzás, nem harsány színek, csak a nap egyenletes, selymes melege, ahogy átsiklott a ködön, és megcsókolta Rothville dombjait, mintha egy alvó gyermek homlokát simogatná. A föld újra új illatú volt, fű megművelt talaj, valami megbocsátott dolog illata. A Duncan Hall mögötti kertet évekig elhanyagolták. Tövisbokrok foglalták el a kőutakat, és gyomok kúszkáltak a valaha büszke rózsasorokba. Mégis az elhanyagoltság alatt a szépség csontjai megmaradtak. Mohával borított szobrok, egy repett szökőkút, mely még elkapta a reggeli fényt sekély medencéjében, és egy lugas, hol egykor nyáron táncoltak a kúszónövények. Ott, a csavart borostyán és az emlékek boltíve alatt várt Ewan. Segítség nélkül öltözött fel, bár tovább tartott, mint beismerné. Bal keze még mindig fájt az égési sérülésektől, a bőre most durva és vörös volt, mint a fényre kitett igazság. Sötétkék mellényt viselt, ugyanazt, amelyik megégett a tűzben, most Fraser biztos kezei gondosan megjavították. Bélésében, amelyet maga Glenda vart, egy elszenesedett szalagdarab feküdt, pontosan az, amelyet évekkel ezelőtt a csuklója köré kötött,
csillagok és ígéretek baldakinja alatt. Végig simított a haján, amelyet egykor merev precizitással ápoltak, most puhább, hátrafésült, de a szélein rakoncátlan. Nem úgy nézett ki, mint egy nemes, aki portréhoz pózol, hanem mint egy férfi, aki megtanult újra élni, földdel a körmei alatt, széllel a tüdejében és fájdalommal a szívében. Egy madár hívott egy közeli ágról. A szellő halvány orgona illatot hozott egy éppen virágzó bokorról, és akkor jött ő, semmilyen zene nem jelezte érkezését. Egyetlen vendég sem fordította el a fejét, hogy megcsodálja. Csak a természet csendje, a föld lehelete és léptek hangja a régi kövön. Glenda csendes céltudatossággal sétált felé. Ruhája egyszerű muszlim volt, puha krémszínű, magas gallérral, kézzel varrott csipkével díszítve. Sem fűző, sem ékszerek. Haját alacsony, fényes konyba fésülte, díszítetlenül, kivéve ugyanazt a szalagot, az eredetit, kifakultat és tisztát, finoman beleszőve a konyba, mint egy titkot. Nem vitt virágot, nem mosolygott. Úgy nézett rá, ahogy az ember a tengerre néz, tisztelettel, óvatossággal és vággyal egyenlő mértékben. Glenda mondta, hangja mély volt, alig érintve a köztük lévő szelet. Megállt közvetlenül előtte. Kezét maga mellett tartotta, de szeme az arcát kutatta, mintha egyenként gyűjtené az éveket, megértéssé hajtogatva őket. Eljöttél, tette hozzá, bár valójában nem kételkedett abban, hogy eljön. Mégis a szavak áhítatot hordoztak. Soha nem mentem el, válaszolta halkan. Benyúlt a mellényébe, és elővette az elszenesedett szalagot, most már levágva, és az egyik végén összevarva, az anyag törékeny, de egész volt. Kettejük között tartotta. Ez, mondta, soha nem volt olyan ígéret, amit ne tartottam volna be. Csak nem tudtam, hová vigyem. Glenda szeme megtelt, de könnyek nem hullottak. Nem ma, egy lánynak adtad, suttogta, és én már nem az a lány vagyok. Bólintottál, nem. Elégett, és ami maradt, az egy nő, akiben mindent megbízom, ami még megmaradt. Lassan közelebb lépett, hagyva, hogy a köztük lévő csend leülepedjen, mint a por a napfényben. Évekig égtem, mondta, hangja mély volt, csiszolatlan. Most építeni akarok valamit, nem azt, amit elvesztettünk, valami újat, valami a miénket. A szalag megremegett az ujjaiban. Glenda nem azért vette el, mert muszáj volt. Nem azért, mert a világ megkövetelte, hanem azért, mert megtehette, mert akarta. Lenézett a kezében lévő, törékeny selyemdarabra, majd felnézett a férfira, aki talán túl sokáig várt, de aki soha nem engedte el igazán. Igen, mondta, többet nem mondtak. A szertartás, ha annak lehet nevezni, a lugas alatt zajlott, ahogy a nap felkúszott a felhők fölé. Nem voltak himnuszok, sem vonós négyesek. Csak a háztartás állt a közelben. Fraser asszony a legjobb fekete kabátjában, szépen összehajtott zsebkendővel. Fraser asszony a legjobb fekete kabátjában, szépen összehajtott zsebkendővel. A lakály fényes csizmával és bizonytalan arckifejezéssel. A szakácsnő, aki szégyentelenül sírt, amikor Glenda aznap reggel áthaladt a konyhán. Lady Glenmuir kissé távolabb állt, botja szilárdan a fűbe volt szúrva, arca kifejezéstelen volt, kivéve egy halvány rándulást a szája sarkában, amikor az esküt elmondták. Nem mondott beszédet, de amikor az áldást megadták, előrelépett, kesztyűs kezét Glenda vállára tette, és egyetlen, szándékos bólintást tett. Ez több volt, mint amire Glenda valaha is remélt. Elég volt. Amikor a völgy másik oldalán lévő kápolnából megszólaltak a harangok, csengésük lágy volt, nem diadalmas, mintha nem a hódítást, hanem a csendes kitartást tisztelték volna. Glenda és Ewan együtt sétáltak vissza a házhoz vezető úton, ugyanazon az úton, ahol egyszer megérkezett,
fagy tapadt a szegélyére, és szégyen nehezedett a mellkasára. Most nem szolgaként, nem menedéket kereső, bukott hölgyként, hanem önmagaként, Glenda Fairchildként, a nőként, aki túlélte a tüzet, a csendet, az árulást és saját bánatát. Iwan keze az övét szorította, melegen és biztosan. Mögöttük a ház magas és fényes volt, ablakai árnyékok helyett az eget tükrözték. A keleti szárnyon a borostyán újra virágozni kezdett. Apró zöld levelek bontakoztak ki, mint végre kimondott ígéretek. Bent a könyvtár várt, polcai tele voltak, kandallója meleg volt. Az iskolateremben könyvek, kréta és nevetés volt. A kertet gondozni kell. Lesznek sáros csizmák, javítások, nézeteltérések a főkönyvekkel kapcsolatban, új évszakok a betakarításban és a szívfájdalomban egyaránt. De megosztják őket. És ahogy Duncan újra lélegzett, csarnokai nem veszteséggel, hanem élettel visszhangoztak, Glenda tudta, hogy néhány dolog, ami egyszer eltört, újra elkészíthető, nem olyanná, amilyenek valaha voltak, hanem valami bátrabbá, valami választottá, valami örökkévalóvá. És nem félt. 1891-et írtunk, és a világ úgy tűnt, előre dőlt. A vasutak most Skócia olyan sarkaiba is eljutottak, amelyek egykor csak a paták visszhangját ismerték. Fiatal lányok jártak iskolába könyvekkel a táskájukban, nem csak álmokkal. Az egykor rendíthetetlen birtokrendszer repedéseket mutatott a márvány alatt. A régi nevek már nem rendelkeztek azzal a hatalommal, mint egykor, és suttogó forradalmak kezdődtek a szalonokban az utcák helyett. De Duncan Hallban a földritmusa megmaradt. A kertek, melyeket egykor szeder folytott, ragyogó szimmetriában virágoztak. Gyerekek nevetése szállt az iskola épületből a gyümölcsös kert mögül. A könyvtár pergamen és rozmaring illatú volt. És a nyugati szárnyban, magas ablakok mögött, amelyek minden naplementét elkapnak. Glenda egy naplóval az ölében ült, és tintás ujjai egy hűlő teáscsésze köré fonódtak. Haja most ezüst szálakkal volt tarkítva, de ez illett hozzá, mint a régi ezüst patinája, kiérdemelt és büszke. Alakja megpuhult, ahogy a hangja is, bár egyik sem vesztette el tüzét. Még mindig minden reggel bejárta a birtokot, még mindig magánál tartotta a kulcsait, bár már nem volt rá szüksége. Szokásnak nevezte. Gondnokság, mondták a bérlők. Hűség suttogta a személyzet. Az ujján lévő gyűrű, Lady Glenmure bársony dobozából soha nem hagyta el a kezét. Ewan későn tért vissza aznap. Elvitte a kocsit a faluba, hogy találkozzon az iskolaszékkel, amely Glenda fáradhatatlan elképzelései szerint most kibővült. Mint mindig, morgott a megbeszélések, az aláírások és a gyapjúval tömött bürokraták miatt, akik soha nem piszkolták be a csizmájukat. De elment. Mindig elment. Megtanulták ebben a 6 évben, hogyan vészeljenek át többet, mint viharokat. Hogyan vitatkozzanak anélkül, hogy megtörnének. Hogyan gyászoljanak visszavonulás nélkül. Hogyan szeressenek az élet által megengedett csendes helyeken. Otthonuk menedéké vált árvák, tanárok, azokban az években bekövetkezett keménytelek özvegyei számára. Nem mindenki maradt, aki jött, de akik maradtak, soha nem távoztak változatlanul. Lady Glenmure 2 téllel ezelőtt hunyt el, egyik kezében Bibliával, a másikban Glenda levelével. Temetésére nemesek és gazdák egyaránt eljöttek, mert vasmarokkal, majd kegyelemmel uralkodott a földön. Végrendeletében nem csak egy zafírbroszot hagyott Glenderre, hanem egy helyet a helyi földbirtokosok tanácsában is, ami egy évtizeddel korábban még elképzelhetetlen tett lett volna. Néhányan tiltakoztak, a legtöbben bólogattak. Senki sem mert szembeszállni egy olyan nő akaratával, aki a végén megváltozott. Honoria Boyd,
aki egykor Glender békéjének átka volt, a botrány súlya alatt eltűnt a társadalomból. Testvére szégyenben és adósságban a kontinensre menekült, és ismeretlenül halt meg. A sajtóban Glender által biztosított visszavonás legendává vált. Egy történet bukott debütánsokról, akik újra felemelkednek, nem bosszú, hanem igazság által. Fiatal nők kivágták a cikket, és fiókokban őrizték. Egyikük még levelet is írt Glendának, mondván, hogy ez bátorságot adott neki, hogy felemelt fejjel menjen bele a saját tönkrement eljegyzésébe. Glenda válaszolt. A nap most alacsonyabbra szállt, aranycsíkokat festve a márványpadlóra. Kerekek halk nyikorgása visszhangzott az udvaron, és ő ösztönösen felállt, az ablakhoz lépett. Ott volt. Ewan még mindig kissé sántított egy régi lovas sérülés miatt, de a válla széles és biztos volt, mint mindig. Túl kicsi kalapot viselt a sűrűsödő hajához, és túl vékony kabátot a büszkeségéhez. Egy csomagot vitt a karja alatt, és amikor meglátta, hogy figyeli, felemelte, és elmosolyodott. Már nem volt szükségük szavakra ilyen pillanatokban. Glender az ajtóban találkozott vele, és ő a kezébe nyomta a csomagot. Belül, selyempapírba és zsinekbe rejtve, egy új szalag feküdt, selyem, kék, mint az ég, amit egyszer együtt néztek az utolsó éjszakájukon, mielőtt a világ szétesett. Ugyanaz a szín, mint az első. Felnézett rá, és ő egyszerűen csak annyit mondott, ideje volt. Később aznap este a háztartás összegyűlt a konyhában teára és zenére. A szakács lánya hegedült. Az istállóból a ikrek hamisan énekeltek. Juan mesélt egy kakasról, aki ellopta a kesztyűjét, és Glenda olyan hangosan nevetett, hogy kiöntötte a teáját. Nem volt nagyszerű élet londoni mércével mérve, de tele volt. És amikor a ház elcsendesedett, és Glenda az óvoda ablakánál állt, ahol a lányuk most aludt, halkan lélegezve a hímzett párnán, becsukta a szemét, és belélegezte a meleg kő, a pergamen, a tea és az új orgona illatát. Egyszer félt, hogy a szerelem, ha egyszer összetört, soha nem gyógyulhat meg igazán. De most, évekkel később, megértette, hogy egyes szerelmek nem gyógyulnak meg. Valami erősebbé válnak. Otthonná válnak. Néhány történet nem a nagy gesztusok vagy a nagyszabású nyilatkozatok miatt marad velünk, hanem azért a csendes, kitartó bátorságért, amellyel újra a szerelmet választjuk. Az árulás, a csend, az idő után Glender utazása emlékeztet minket arra, hogy még a leginkább megtört utak is hazavezethetnek. Hogy ami egyszer elveszett, az nem térhet vissza ugyanabban a formában, de visszatérhet nagyobb erővel, mélyebb kegyelemmel és olyan szépséggel, amelyet csak az élet és a fájdalom faraghat. Talán, mint Glenda, te is csendben hordoztál sebeket. Vagy, mint Ewan, megválaszolatlan kérdésekkel éltél. De a megbocsátás, az igazság és az újraválasztás csendes bátorsága révén a gyógyulás mindig lehetséges. Ha ez a történet megérintette a szívedet, tudassd velünk a kommentekben. Oszd meg, melyik pillanat érintett meg a legjobban, vagy egyszerűen írd be a kegyelem szót, hogy tudjuk, velünk maradtál a legvégéig. Többet jelent, mint gondolnád. Ha szeretnéd támogatni azt a csapatot, amely életre kelti ezeket az időtlen románcokat, most szuper köszönetet küldhetsz itt a YouTube-on, bármilyen összegben, amit a szíved adni érez. Nagy lelkűséget segít nekünk abban, hogy továbbra is szerelmmel, reménnyel és jelentéssel teli történeteket alkossunk. És ha nem tudsz minket anyagilag támogatni, teljesen megértjük. Már az is többet segít, mint gondolnád, ha megosztod ezt a videót egy barátoddal vagy szeretteddel. És mielőtt elmész, ne hagyd ki a többi felejthetetlen szerelmi történetet, amelyeket gondosan elkészítettünk neked. Ezek itt vannak linkelve a fenti kártyákon.
Mindegyik egy ablak egy másik világba, egy másik szívbe, egy másik esélybe. Köszönjük, hogy Glenderrel és Euannal jártad ezt az utat. Vigyétek magatokkal az erejüket és a kegyelmüket a saját életetekbe. Találkozunk a következőben.